Hadd kezdjem egy kurva nagy bölcsességgel. A slam olyan, mint az élet. A fogantatás pillanata. Többet magaddal indulsz egy elérhetetlennek tűnő cél felé. Nem akarsz geci lenni, de mégiscsak jó lenne, ha te lennél az első. Megérkezel egy meleg helyre, sokan vagytok és szűkösen. Aztán a születés. Kis idő múlva már egyedül találod magad a sötétben. Érzed, hogy most hozzád beszélnek, menned kell. Elindulsz kifelé egy szűk folyosón. Legszívesebben ordítanál, de te mégis arra koncentrálsz, hogy emberi formában érkezz meg. Megjelensz a fénybe, már mindenki téged néz. Zavar a világosság, zavar a sok szag, de leginkább a hang, ami belőled jön, mégis olyan, mintha kívülről hallanád. Majd megérkezel a gyerekkorba. Nyitod a szád, de még dadogva képezed a szavakat. Másolni akarod a nagyokat, akiket már hallgatsz egy ideje. Minden ismeretlen hang, köhögés, röhögés, ropizzacskó zörgése egyszerre akaszt és nyugtat meg. Nem feltétlen figyelnek rád, de azért még itt vannak veled. Gyerekes örömmel nyugtázod, ha sikerül hatást elérned. Ha nevetnek rajtad, egyre jobban provokálod magad, bár mindenki tudja, hogy előbb-utóbb sírás lesz a vége. Tinédzserkorod küszöbén, úgy 1-15-nél, szar viccekkel operálsz, hát a sikered lesz többieknél. Két pápa utazik a vonaton. A telefon képernyőire vagy feszülve, pedig ideje lenne néha-néha kinézni belőle, hogy lásd, vannak-e még körülötted. Aztán lányok tekintetét keresed. Várod, hogy küldjenek feléd egy biztató mosolyt, hogy ez az jó vagy. De szépen lassan többes szám helyett egyes számmal, és végül, ha úgy alakul, egy fiúval is beéred. És eljön a pont, amikor egyre többször jut eszedbe a sör. Próbálod inkább erőltetni a slam élet párhuzamot, de mindig visszatüremkedik egy gondolat. Sör. Francba, már vizelned is kell, pedig csak rá gondoltál. És az idő előre haladtával esek egyre rosszabb és rosszabb lesz. Repülnek az évek, ahogy a másodpercek. Életed derekán, két percnél lassan egy csöcsös fingós poén is beleférne, de visszafogod magad, mert mégiscsak társaságban vagy. Ahogy közeleg a vége, néha-néha már szünetet tartasz. Aztán nagy lendülettel veted vele magad újra. Könnyes szemmel tekintesz a múltra, és boldog vagy, ha a jövőre gondolsz, mert ott még érhet meglepetés. Bár az eredményhirdetés, mint a karácsony felnőtt korban. Várod, de boron, csokin és könyvön kívül már úgysem kapsz semmit. Pár héttel később nosztalgiával, vegyes borzongással, remegő kézzel kattintasz a YouTube linkre. Úristen, de rég volt, milyen fiatal voltam, ezt hogy vehettem fel? Nézed magad elégedetlenül, majd a többieket is, kiket megszépít az idő, de már nincs körülötted a sok száz ember, akiknek bizonyítani akartál az életed során. Magányosan ülsz egyedül egy fehér szobában, szépen lassan lekapcsolod a gépet, a monitort, és a telódon benyomsz egy halott pénz számot, mert annál rosszabb már úgysem jöhet. Hadd fejezzem be egy másik kurva nagy bölcsességgel, az élet olyan, mint a slam. Végig izgulod, mégis nagyon hamar véget ér.